No hát, hellóka, itt vagyok megint, és most egy filmet szeretnék inkább bemutatni, mint játékot, ami nem más, mint az új Batman, a Sötét Lovag felemelkedés. Nos hát, a történet lényegében annyi, hogy 8 évvel járunk a Sötét Lovag történései után. Bruce Wayne teljesen remete életet él, és hagyja, hogy a Wayne vállalat szinte tönkre menjen. Eközben pedig egy Bane nevű szupergonosz elfoglalja a várost egy hatalmas bomba segítségével, ami hónapokon belül felrobban. Kiépíti a maga kis világát, és lényegében jogtalanul, de azokat, akik eddig felül voltak, most alulra küldi, és akik alul voltak, azokat felülre küldi. Legalábbis ő ezt hiszi. Így hát Batmannek vissza kell térnie, hogy megmentse Gotham City-t. Karakterek. Nos, előre szólok, hogy Nolan úr elhozta az előző filmjének a félstábját, ami egyébként az eredet címre hallgatott. De akkor kezdjük. Christian Bale, alias Bruce Wayne, alias Batman. Hát egy kicsit nem is tudom, hogyan nyilatkozzak erről, mert ami egy kicsit negatívum volt a filmben, az, hogy kevés volt a Batman. Egyszerűen egy kezemben meg tudtam számolni, hogy a címszereplő hányszor jelent meg a 3 órás filmben. És akkor, hát ez Bruce Wayne javára kellett volna fordítani, mert így ki lehetett volna jobban dolgozni, de ez nem jött össze. Egyszerűen Bruce Wayne van úgy, olyan egyszerűen a karakterfejlődése, hogy néha letörve van, néha megfelemelkedett, és néha letörve van. Tehát egyszerűen akkor van letörve, amikor Harvey Dent halála után 8 éve még mindig remeteként, az egy letörés. Aztán felemelkedik, amikor visszatér Batmanként. De amikor Bane-nel harcol, akkor megint megtörik. És újra fel kell emelkednie, szóval szerintem azért az egyik megtörést legalább kivették volna a filmből. Második karakter, Bane. Bane-t Tom Hardy alakítja, aki egyébként az eredetben játszott egy hamisítót. Na de ez most lényegtelen. Egyszerűen Tom Hardy valami fenomenálisat alakított. Tehát egyszerűen 2 dolog volt, ami megnehezítette. Egyrészt ott volt egy hatalmas gázmaszk-szerű izé a arcában, amit így hát az arcmimikáról le lehetett mondani. Másrészt pedig inkább csak törte ki a nyakakat, ahelyett, hogy rendesen megosztotta volna az ő érzelmeit. Mégis Tom Hardynak valahogy sikerült úgy átadnia a karaktert, hogy az valami hihetetlen. Egyszerűen megmutatja, hogy Bane nem olyan izomagy, mint mondjuk a Batman és Robinban, ahol legutóbb volt, hanem ő egy inkább ilyen cinikus vadállatszerű, aki teljesen elfojtotta a dühét a felső 10 000-rel szemben. És ezt most kiadja Gothamre. Harmadik karakter Anne Hathaway, alias Selina Kyle, alias a macskanő. Nos, Anne Hathaway volt az utolsó, akiből kinéztem volna, hogy ezt a karaktert jól tudja alakítani. Már megpróbálta Halle Berry is, szóval egyszerűen egy olyan színész, aki nemrég még hercegnő volt, azt egyszerűen nem tudom, hogy hogyan tudja ilyen jól eljátszani a ravasz, szexis és mégis erős macskanő szerepét. És sikerült neki. Egyszerűen fantasztikus, amit alakított. Nem tudom, hogy a saját magának köszönheti ezt, vagy Nolannek, de egyszerűen macskanő karaktere most ebben a filmben volt a csúcson. Egyszerűen hatalmas. Szóval az a baj igazán, hogy elég keveset lehet megtudni róla. Persze a képregényben el van magyarázva, hogy hol is képezték, mi is a motivációja, stb. De a film ezt nem mondja el, mondjuk ez elég nehezen férhetett volna bele a 3 órás játékidőbe, de mondjuk egy külön filmben talán... Joseph Gordon-Levitt, aki szintén játszott az eredetben, most Blake nyomozót alakítja. Most hát Blake nyomozóval egy kicsit nem is tudom. A karaktere igazándiból nekem tetszik, viszont
nagyon sokszor tűnik fel a filmben. Persze nyilvánvaló, hogy miért kellett benne lennie, ezt majd megtudjátok a végén, de egyszerűen olyan sokot kiszorítja Batman a filmből, úgy érzem. Szóval szerintem én el tudtam volna viselni egy kicsit több Batmant és egy kicsit kevesebb légnyomozót. Gordon felügyelő, akit Gary Oldman játszik. Azt hiszem, ennyi elég végül is. Gary Oldman nagyon nehezen tud elrontani egy szerepet. Na jó, és még lesz pár marha fontos pillanat a filmben, de hát ha egyszer Gary Oldman játsz, akkor ez nem lehet rossz. Most komolyan emberek. Marianne Cotillard alias Miranda Tate. Most Miranda Tate karaktere a film elején kicsit feleslegesnek tűnik, és csak a végére, az utolsó percekben lesz igazán fontos. És ezért egyszerűen nem értem, hogy miért kellett annyira szerepeltetni a film elején, és egyszerűen átdobhattuk volna a végére is, de hát... Vagyis hát a készítők dobhatták volna át a végére, és nem én, mert nem én csináltam a filmet. Na, ez lényegtelen. Szóval nem értem, hogy miért volt ilyen fontos Miranda Tate-nek a szerepeltetése, ha csak az utolsó percekben lett fontos. Nem is lehet róla sokat beszélni. Egyszerű üzlet, hogy is mondjam, üzletember, akiről aztán később kiderül, amit most nem mondok el, mert akkor ez egy bazinos spoiler lenne. És akkor be is fejeztem a karakterek ecsetelését, most jöhet a látvány. Persze egy ilyen film esetében azért nem a látvány a legfontosabb, végülis a történet, a párbeszédek és a karaktereknek kéne elvinni át, viszont a látvány még így is nagyon jó. Nem hiperfantasztikus, nem über király, de egyszerűen jó, szépen korrekten meg van rendezve az a nagy Gotham, a járművek is marha jól meg vannak csinálva, macskanóből szerkúja is remekül meg van csinálva, szóval a látvány egyszerűen korrekt. Nos, ezt a filmet két szempontból kéne értékelni. Ha külön filmként nézzük, akkor ez egy nagyon jó film, de nem olyan esetlen haverokkal leülünk egy hatalmas popcornnal és kólával, és megnézzük csak úgy szórakozásból. Ilyenkor egy kicsit filozófikusabb hangulatba kell megnézni, és úgy megéri a pénzét maximálisan. Viszont ha úgy nézzük, hogy egy széria záró darabja, ráadásul egy nem mindennapi szériáé, akkor viszont a film visszacsúszik egy ilyen nézhető kategóriába, aminek vannak hibái, de azért el lehet nézni. Viszont 3 dolog van, ami elviszi ezt a filmet a hátán. Egy, Hans Zimmer zenéje. Egyszerűen ez a pali, nem tudom, hogy mit csinál, de egyszerűen a Sherlock Holmesnál, az eredetnél, és itt is hatalmasat alkot zeneileg. Második, Tom Hardy alakításra fantasztikus, és ezt nem ismertetnám több szóra, és macskanó bőrszerkója. Na, sziasztok!